iskola kezdetétől érezzük Isten kegyelmét életünkön, így van ez most is. Az elmúlt évben, amikor igazgatóváltás történt, sem jelentett ez egyáltalán problémát. Életünk azóta is békességben, fejlődésben, szellemi és fizikai értelemben is egyaránt jó úton halad, és ebben bizakodva folytatjuk munkánkat továbbra is. A Gödöllői Református Liceum 1992-ben alakult, ma 6 osztályos gimnáziumként működik, 35 tanár, 412 diákot oktat. Az iskola a diákok szellemi és hitbeli fejlődését szolgálja oly módon, hogy a gyerekek Isten kezének közelébe jussanak. Tanulmányi téren is sikeres a liceum, szakkörök és táborok segítik a tanulást, de sportolásra is van lehetőség, kosárlabda és atlétika edzések folynak az iskolában. Ez a nap, amelyen az interjú készül, különösen jelentős a diákság életében, hiszen a diák önkormányzat leköszönő elnökeinek köszöntése és az új elnökök választási kampány hadjárata zajlik a mai napon. Amíg a döntést az osztályok meghozzák, addig sporteseményeket is rendezünk, kosárlabda és foci meccseket, amelyen tanárok, diákok egyaránt részt vesznek. Az iskola jövő évi tervei közül örömünkre szolgál az, hogy ősztől egy államilag elfogadott nyelvvizsga központtá is válunk. A Teolingva nyelvvizsga központnak leszünk egy kirendelt tagozata. Ezt a nyelvvizsgarendszert a Károlyi Gáspár Református Egyetem lektorátusán dolgozták ki, és onnan vettük át a lehetőséget. Különösen azért örülünk, mert ez a nyelvvizsga azon felül, hogy állami elismertséget ad, az egyházi szaknyelvet kéri számon, amelyet a diákjaink természetesen a 6 év során megismernek, elsajátítanak, és nem valószínű, hogy különösebb nehézséget fog ez számukra okozni. Köszönjük, hogy meghallgattak bennünket, Isten áldását kérjük a konferencia munkájára.